Csodás napot, töki geci. Légy szíves, fogd vissza a palota pincsit. Én nem tudok rappelni, gondolkozz már el. Kivel beszélsz, te faszakumi májer. Most azért leírtam a szöveget. Látod, és már széttudtam a faszok a fejedet. Remélem elég lesz neked az is, hogy csak egy riasztott verek. Délatokkal üssünk össze, bennem is megvan a tisztelet, csak nem mutatom meg. Firkáról meg annyit, hallottam per zenét. Bevallom, jól rappel, de hozzám meg fel se ér. Mi kell neked nagy fasz a seggedbe? Légy szíves, húzzál vissza a homok telekre. Tényleg azt hittem, csak egy csata lesz. De ha akarjátok, akkor a nézők döntenek. Brunáckiról annyit, nem repelek vele. Csak egyedül vagyok, nem pedig feedback. Gondolom hallottuk a killákról. Ők is ispanyaim, tudod, hogy hibáztok. Hogy velem kezdtek, tényleg gondolkodjatok el, hogy kivel kezdtek. Mert ez nem megy nektek, nincsen neked semmi, csak az itten tele rappel. És megígérem neked, hogy megkapod majd a magadét. Úgy érzem, ez nem volt még elég. De hogyha a szába beleteszem a brét, onnantól kezdve nincsen neked kabaré. Csodás napot, töki geci. Ezzel a szóval jelentem ki. Nem félek tőle, csak a spanyaitól. Én vagyok a tettőféreg, akkor te mi vagy? Nem más, mint egy homokos fia. Légy szívesek, hagyd le a Brunáckiról. A szádat megbaszom, tetves cigó. Erről többet nem tudok mondani. Csak annyit, hogy szopjatok ki. Tényleg nem kell nektek semmi. Csak annyi, hogy szétocsam a fejetek, gecik. Nem oltalak le, így is le vagy oltva. Szétbaszom a fejedet, te faszopocsíra. Mi kell neked? Csak nem a bré. Szaladj el a sarod, megkapod amit kérsz, habizál még, hogy mekkora sztár vagy, pedig még csak egy kicsi fiú vagy. Számomra ennyi volt a dísz, légy szíves, szop ki a rubrikádnak a péniszét. Csodás napot, töki geci. Ezzel a szóval jelentem ki. Nem félek tőled se a spanyaitól. Én vagyok a tettőféreg, akkor te mi vagy? Nem más, mint egy homokos fia.